Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Kovács Zoltán vagyok, és ez itt a Napfényes Vegán Séf YouTube csatorna. Dübörög a veganuár, a Napfényes étteremben tele vagyunk akciókkal, 20% kedvezményt tudtok igénybe venni a szezonális kínálatunkra, én pedig egy igazi, mindenki által szeretett recepttel jövök, mégpedig egy spenótos palacsintát fogok készíteni, mindezt a sütőben besütve. Gyertek, tartsatok velem most is! Mielőtt belekezdünk a nagy főzőcskébe, hadd kérjelek meg, hogy iratkozz fel a csatornára, ha még nem vagy közösségünk tagja, és oszd meg barátaiddal, ismerőseiddel is ezt a videót. Köszönöm szépen! Most pedig lássuk, mi fog készülni. Először is tojás nélkül készítek egy palacsinta tésztát. Másodszorban készítek egy spenót tölteléket, leveles, fagyasztott spenót gombócokat fogok használni, fokhagymásan, hagymásan fogjuk megpárolni, és csinálok még egy kis morzsolt, pirított tofut, friss aszalt paradicsommal, friss, hát saját aszalású paradicsommal, és az egészet szépen betöltve, majd ebben a nagy tepsiben fogjuk besütni a sütőbe, kap egy kis besomelt, növényi sajtot, szójajoghurtot, szóval igazán gazdag receptet fogtok most látni, amit veganuár keretében érdemes elkészíteni, mert még aki idegenkedik a növényi ételektől, azokat is ki fogja elégíteni, legalábbis gasztro szempontból. Na indítsuk el, akkor az egészet ne csak dumáljak itt, tudom. Először is egy hagymát fogok felvágni, mert elkészítjük a spenót krémünket, mert amíg a palacsintát sütöm, ez szépen meghűl, és már tölthető is. Egy fej vörös hagymát vágok, szinte finomra. Nézzétek csak az aszalt paradicsomomat, ez koktélparadicsom, ez a kis olasz típusú, friss fokhagymával, rozmaringgal van elrakva, spanyol olívaolajban, úgyhogy nagyon prémium a dolog. Ennek az olaját fogjuk használni szépen, ebben pirítjuk meg, picit vizes, ugye a paradicsom, maradék kis vize ott van, és már pirítjuk is, picit nagy a lángom, de semmi gond, már le is hűlt, nagyon jó. Tehát az a lényeg, hogy ezt a finom olajat szépen fel tudjuk használni a főzésre. Jó, meg is pirult a hagymánk elég gyorsan, amint látjátok, már is színe van, úgyhogy mehet rá a spenót. Úgy, szépen serceg, egyet keverünk rajta. Ez majd szépen lehűti most itt a kedélyeket a lábosba. Fűszerezzük is be. Először is egy kis szódabikarbónával meghintem, jó mokkáskanál porral így szépen úgy beszórom. Ez azért kell, mert a zöld színtesteket segíti élénken tartani, nem veszti el annyira a zöld színét. Kicsit már el is kevertem, nagyon jó. Aztán só, mehet rá egy jó teáskanál só, van itt egy kis Vegamix sóm, szintén picit zöldséges ízvilág, mehet rá egy teáskanál, aztán jöhet a jó öreg borst, le is hűlt itt a lábosunk, úgyhogy adhatok rá egy kis kakaót, és jöhet a fokhagyma. Mehet rá 4-5 gereszt egész nyugodtan. Wow. Oké, rajta van vagy 8-10 gereszt fokhagyma. Jó intenzív, végül is ez a saját fűszere, úgyhogy tökéletes. Egyelőre nem teszek alá vizet. Megnézzük, hogy párolódik. Mennyi vizet fog kiengedni magából. És majd kicsit figyelgettem, nem fogom szétfőzni, hiszen még a sütéskor is fog tovább puhulni. Egy picit olvadjon ki, abálódjon ott a saját levében a spenótunk. Amíg a spenót párolódik, elkészítem a pirított tofut egy kis aszalt paradicsommal, de közben megláttam az összetevők között ezt a borsó proteint, ilyen egész apróra van darálva, ezt is fel fogom használni, hogy gazdagabb legyen az ételünk, egyszerűen csak felöntöm némi vízzel, megpuhul, és aztán ki fogom csavarni, néhány perc az egész, addig elindulhat a tofunak a pirulása, ide teszem, hogy lássátok,
gyorsan bedagad. Mehet a tofu, közben már így szépen elmorzsolom a kezemmel. Úgy bármilyen tofut használhattok, hiszen lehet ízesíteni. Legjobb természetesen, ha füstölt. Ez egy marinált verzió most. Na, és most jön. Először is keverek rajta egyet. Nagyon jó. Szép lassan elpirulgat. Nézzünk rá a spenótra. Aha, elkezdett rottyogni, párolódik a spenótunk. Jól néz ki, le is fogom kapcsolni, nem akarom, hogy túlmenjen. Hát itt még vannak azért keményebb szálak, de egyelőre jó lesz. Viszont amit kifelejtettem, az a szerecsendió. Nagyon jó passzol a spenóthoz, ugye biztos ti is észrevettétek, hogy ezt nem tettem bele, úgyhogy most egy picit szórok rá, pótolom ezt a kis hiányosságot, nagyon jó. És amivel szeretném még dúsítani ezt a tölteléket, az egy kis zappehely lesz, méghozzá csak így egy marékkal megszórom, felvegye a nedvességet, ami a spenótban van, és ezáltal is egy kicsit ilyen krémesebb hatást, állagot érjen el. Jól néz ki, lehet, hogy egy kevés vizet löttyintek rá, nagyon jó. 1-2 perc, és le is kapcsoljuk. Közben nézzétek meg a borsó fehérjét, hogy bedagadt, beszívta a víznek a nagyját. Fogom, és egyszerűen csak kicsavarom, és mehet is a tofura. Összepirítjuk jól. Készen van a spenótkrém, szépen megpárolódott, kezdi elveszteni a színét, úgyhogy gyorsan lekapcsoltam. Egy nagyon pici vízzel még felöntöm. Úgy, és félre is tesszük, hogy ez szép lassan már hűljön ki. Úgy, koncentráljunk erre. Alakul a pirított tofus, egyvelegünk is, egy kevés füstölt sóval megszórom. Nagyon jó, és most mehet bele az aszalt paradicsom is. Úgy, hadd menjen. Hát ez már jó gazdag lesz, ez nem csak spenótos, ez már mindennel töltött palacsinta lesz. Úgyhogy bőven kell hozzá süssek, most már látom. Na, ha megvan így a pirulás, akkor egy kis ízvilággal még dúsítjuk, szójaszósz kerül rá. Ez kevés. Készen is van, most lekapcsolom. Hogyha nem használnátok fel mindet, akkor természetesen ez jó egy főzelékfeltétnek, vagy egy kis reszelt sajttal keverve egy szendvicskrémnek. Kis rendrakás, és jöhet a palacsintasütés. Jöhet is a palacsintatészta, megágyaztam itt az egész folyamatnak, 3 serpenyővel fogok dolgozni, 2 fajtát is hoztam, lassan elkezdtem melegíteni őket, de keverjük be a tésztát. Először van itt 30 deka királybúzalisztem, finom őrlésű búzaliszt, még jobb, ha leszitáljátok a lisztet. Van itt egy kis tönköly rétes lisztem, ebből egyelőre csak egy 100 g-ot teszek hozzá, tehát 30 plusz 100, és van egy kis teljes királylésű lisztem, ez mindegy milyen, csak TK legyen, mondjuk egy 50 g-ot teszünk hozzá, körülbelül ez annyi lesz. Aztán jöhet a só, egy teáskanál só, úgy, és mehet hozzá a víz. Egyben hozzáöntöm, lehet, hogy kevés is lesz, egyelőre ennyi, egy csepp olaj, sima napraforgó olaj, és egyszerűen csak simára keverem, középről kezdem, haladok a külseje felé, ahogy veszi fel a lisztet, úgy sűrűsödik a masszám, közben készítettem ide egy kevés kis vizet, ha esetleg még szükség lenne rá, akkor itt legyen kéz alatt. Nem kell botmixer, nem kell átszűrni, nem kell aggódni, nem kell hozzá habverő, ennyi, 1-2 perc alatt készre van keverve a masszánk, ha láttok benne egy-két csomót, az sem probléma, sütéskor el fog tűnni belőle, ne aggódjatok. Na, tehát benne van minden, ellenőrzöm az összetevőket, oké, és akkor nézzünk egy állagot. Aha, körülbelül jó lesz, látjátok? Jó, sűrűn folyik,
lehet, hogy egy picit még rá lehet higítani, mert a liszt szemcsék, főleg a rétes és a TK megszívják magukat, de egyelőre csak ennyi. Mennyi ez a mennyiség? Megnézem. 600, 7, 8, 9, ez 8,5, 8-9 deci víz volt, amit hozzátettem a 45 deka liszthez, tehát körülbelül duplája folyadékkal dolgoztam. Elkészültem a masszával, úgy döntöttem, hogy 2 serpenyővel elég lesz, ha megsütöm, mert itt nem fér el a harmadik, úgyhogy törekszem a biztonságra. 2 serpenyőm jó forró, úgyhogy mehet egy pici olaj. Eloszlatom, a fölösleget átteszem a másikba, megkeverem a palacsintamasszánkat, mert az alja be tud sűrűsödni, és akkor mehet az első dózis. Törekszem arra, hogy ne túl vastag legyen, jól eloszlatom, mehet a következő. Aha, ez is sistereg, megvan a hőmérséklet. Oké, és most szépen megvárjuk, míg megsül az egyik oldal, és jöhet a fordítás. Úgy néz ki, itt az első serpenyő már kezd pöndörödni, amint látjátok. Hőmérséklet szépen húzza befele a tésztát. Kicsit érdemes az első sütés előtt egy picit így megbirizgálni a szélét, esetleg ha odasült, és akkor megnézzük, hogy megmozdul-e. Aha, megmozdul a tésztánk, most vagy feldobjuk, vagy egy spatulával fordítunk rajta, melyik legyen. Esetleg feldobom, megpróbáljuk, hogy kicsit kiengedem ide, és egy dobás sikerült. Jó, egy picit még süthettem volna, de inkább halványabb legyen, mint égettebb. Nézzük a másik serpenyőt, ez talán egy picit lassabb, de csak azért, mert vastagabb. És azért vastagabb serpenyővel mindig jobb sütni hosszú távon. Ez egy kis vékony, ilyen kis lemez alumínium serpenyő valamilyen bevonattal. De ez is úgy néz ki, hogy jó lesz, jöhet a fordítás. Hoppá, épp hogy sikerült, ez is elég sápadtarcú, de természetesen nem nyers. Tehát az elsőt mindig rizikós forgatni, meg sütni, elérjük az üzemi hőmérsékletet, de amint látjátok, hogy nem kell tojás a tésztába ahhoz, hogy szépen megsüljön és egybe maradjon, hiszen maga a lisztnek a glutén tartalma az, és a keményítő tartalma, ami összetartja a tésztánkat. Na nézzük az elsőt, nehogy túlsüssem, egy forgatást látszanak a kis pöttyök, karamellizálódott a tésztánk, a benne lévő cukor, és már jöhet is a következő sütés. Ha valaki azt gondolja, hogy cukrot tettem a tésztába, mint karamellizálódó elemet, akkor nem, valójában a búzában lévő szénhidrát tartalom az, ami ilyenkor karamellizálódik, hiszen ha cukrot tennék bele, akkor nagyon hamar le tudna ragadni, le tudna égni a palacsintánk. Jöhet a második, meg volt az olajozás, egy keverés és a tészta oszlatása következik. Jó, most szép lassan lesütöm az összeset, megnézzük hány darab jön ki belőle, és még lehet, hogy módosítok a tepsimen is, hogyha esetleg kevés a palacsinta, kicserélem egyel kisebbre. Elkészültek a palacsinták, letakartam közben, 13 darab lett, jó kis szám, és megfordítom szépen, azt fogom először majd használni, ami legfölül van, szépen rugalmasak a kis palacsintáink, de most nem ez következik, hanem a besammelmártást elkészítjük, ehhez növényi tejet, növényi italt feltettem, egy jó 8 decit körülbelül forosodni, és ebben a másik kis láboskában elkészítünk egy besamelt, ami körülbelül 100 g zsiradék lesz, ez most olaj és egy kis margarin keveréke, 50-50 g, aztán majd meglátjuk, hogy mennyit igényel a lisztünk. Viszonylag sűrűbb besamelt szeretnék készíteni, amit ráöntünk majd a palacsinták tetejére, és akkor úgy együtt fogjuk besütni. Jó, elolvadt a kis margarinunk, és mehet is bele a liszt. Királybúzalisztet használok, finom őrlésűt, egyelőre csak ennyit, aztán meglátjuk, hogy megvannak-e az arányok. Nincsenek, egy picit száraz lett a rántásom, egy kevés olajjal még meglöttyintem úgy. A besammelmártásnak az a lényege, hogy készítünk egy könnyű, világos, úgynevezett vajas rántást,
Tehát egy ilyen kis könnyű rántást, amit itt láttok, olaj és margarin keverékét használtam, és közben forró, alternatív tejjel, növényi itallal fogom szépen felfőzni, simára keverni, és tetszőlegesen lehet ízesíteni, sóbor, szerecsendió, fokhagyma, pici növényi tejszín is van itt nekem a végén, hogy még kicsit krémesítsük, dúsítsuk. Jó, nagyjából jó lesz, ahogy elkezd gőzölögni a felöntő levem, azaz. Ez úgy emlékszem, hogy rizstej és szójatej keveréke el is kezdett gőzölögni, és leveszem szépen a tűzhelyről, és elkezdem adagolni ide a rántásomhoz. Hopp, egyből el is kezdi összekapni, ami nem probléma, mert azért van a habverőnk, hogy szépen simára tudjuk keverni. Jó. Kezdi sűrűsödni, mehet bele a többi. Oké. Egyelőre elég lesz ennyi folyadék, és jöhet az ízesítés. Simára kevertük, az már biztos, fel kell forjon. Nagyon fontos, mert akkor éri el a végső állagot, sűrűséget. Mehet bele egy kis őrölt bors. Szuper, egy kevés só. Mondjuk egy teáskanál, azért legyen íze. Nagyon jó, és akkor megvárjuk, még felrottyan. Közben úgy döntöttem, hogy ebben a kék porcelán edénybe fogom besütni. Jól néz ki, és a maradék kis margarinommal enyhén kikenem az alját. Félretesszük, és induljon a töltés. Oké, nézzük meg a palacsintákat. Látjátok, szép, rugalmas, nem szakad, nem nyers, van színe is. Pici kurkumával lehet még esetleg izgalmasabbá tenni, vagy egy kevés fekete sóval fűszerezni, az ugye ez a tojás imitált ízhatást kölcsönzi. És jöhet a spenót. Tartozom nektek egy vallomással, ha ezt a spenótot megnézitek, nem hozta azt a színvilágot, amit ígértem a szódabikarbónával. Ugye azért szórtam meg, ráadásul kétszer is, hogy megmaradjon ez a szép, friss zöld színe, és bevallom őszintén, aszkorbinsavval sikerült megszórnom. Véletlenül azt tettem az edénybe, és nem ellenőriztem magam, úgyhogy akkor derült ki, mikor gyanút fogtam, hogy ennek nem így kéne kinéznie, úgyhogy később megkapta a szódabikarbonát, de már nem biztos, hogy segített neki. Úgyhogy ezért van ez a sápadt színvilág. Na, de nem baj, elhasználjuk. Kicsit savanykás lesz a szódabikarbonától. Teszek bele egy kevés borsófehérjét tofuval, és jöhet a töltés, ami egyszerűen csak egy hajtás lesz. Egy ilyen batyura hajtom. 2 hajtás, és így megpróbáljuk jól megtömni ezt az edényzetet. Ezt most szép lassan betöltöm. Úgy érdemes ilyenkor megnyomni egy kicsit, és egy hajtás, még egy hajtás, és mehet ide mellé. Úgy. Hát jó ki lesz tömve az edény, de nem baj. És az utolsó bekerül a helyére. 13, maradt egy darab, majd megesszük lekvárral. Ez lesz a jutalom palacsinta. Hát jó kitömtem a kis edényemet, de most már nem szedem át. Mehet rá a besamel. Kicsit jövök egy szilikonnal. Lehet, hogy alá is lehetett volna egy keveset tennem, de nem baj, majd sülés közben befolyik. És van itt egy kis növényi sajtom, ezzel bereszelem. Sütéskor hát, ha rápirul. Nem kell sok. Hagyok a tálaláshoz is egy keveset. Készen van, előmelegítettem a sütőt, 190 fok, legalább 20 perc, de lehet, hogy 30 is lesz belőle. Jól összesütöm aranysárgára. Elkészült a spenótos palacsinta, picit túl is sütöttem ezzel a grillező funkcióval, de tökéletesen megteszi. Jöjjön a tálalás, 12 darab van benne, megpróbálom megjósolni, hogy hol van az első darab, és aztán azt valahogy kiveszem. Nézzük meg a belsejét is, hogy néz ki. Aha, jó szaftos,
Elég lesz egyelőre egy darab, egyelőre elég lesz egy kis szósz, és akkor nézzétek meg, elvágom ketté, belül bizony tele van töltelékkel, nagyon jól néz ki, és egy kis joghurttal lehet ezt is gazdagítani, vegán tejföl, imitáció, pár szem aszalt paradicsommal még díszítem, és ugye fontos lenne megkóstolni is, mielőtt itt a tálalásba bele bocsájtkozom. Jó az ízvilág, elég összetett, spenóta füstölt tofuval, kis aszalt paradicsom, enyhén fokhagymás, ez a friss krémes besomel a tetején, hozzá még nyilván egy kis joghurtíz, nagyon kellemes üdefogás. Úgy döntöttem, teszek mellé még egyet, legyen gazdag a tányérunk. Nagyon jó, ez is kap egy kis szószt. Szuper! Amit láttok, ez a 13 darab palacsinta legalább egy 6 főre elég, így egy hétvégi ebédre, úgyhogy azt javaslom, készítsétek el, próbáljátok ki ezt a verziót. Találtok más palacsinta receptet a csatornán, más töltelékkel, édeset, sósat, gluténmentesek, rátok bízom, de ha nem kívánjátok az otthoni főzőcskét, akkor gyertek el a Napfényesbe, januárban különleges akciók vannak és újdonságok, várlak benneteket szeretettel. Találkozunk a jövő héten is. Sziasztok!